Szóval sem jutak. Ezúttal Írország felé vettem az irányt, azonban most nem egyedül, 3 barátom tartott velem, hogy felfedezzük Dublint. Hárman érkeztünk Budapestről, míg a 4. társunk Skóciából repült át. Stílszerűen már a reptéri pubban kocintottunk arra, hogy a csapat újra együtt, ezután Uberrel bementünk a belvárosba. Egy rövid séta után pedig beültünk egy ír reggelire, ami gyakorlatilag majdnem ugyanaz, mint az angol reggeli. Ezután folytattuk a sétát, Dublin nem igazán a látványosságairól marad meg az emberben, inkább a sajátos hangulata miatt. Itt még nem is sejtettük, hogy később milyen rémálom vár ránk, de haladjunk szépen sorjában, az első programunk a Guinness Storehouse volt. A Guinness teljes területe gyakorlatilag egy külön városrész Dublinon belül, a gyár pedig már az 1700-as évek óta itt működik. A Storehouse nem csak egy sima gyárlátogatás, ez egy komplett élményközpont, ami a sör történetére és a brandre van felépítve egészen a kezdetektől. A 7 szintes épület tetején pedig jön a csúcspont, a Sky Bar, ahol az egész város panorámája előtt ihatod meg a frissen csapolt Guinnessedet. Ezután jött a Shamrock Rovers Waterford meccs. Természetesen beszereztük a kötelező szurkolói sálat és irány a stadion. A büfében Skóciához hasonlóan alkoholt nem árulnak, viszont az ételválaszték nagyon más, mint amit a magyar stadionokban megszoktunk. Mi a fokhagymás sajtos sült krumplit ettük, ami egyértelműen a helyiek kedvence volt. A meccs színvonala azért bőven elmarad egy angol Premier League meccstől, de Írországban nem is az európai foci a legnépszerűbb sportág. A zöld-fehérben játszó Shamrock papíron is, és a pályán is egyértelmű esélyes volt. Nagyjából 75 percig ez látszott is, bár csak 1 gólig jutottak. Az utolsó 10-15 percben a Waterford szépen összekapta magát, de az egyenlítés így sem jött össze. Szóval sem jutak. Ez a 6. hívásom. 6-ból 6-szor beszéltem eddig egy AI asszisztenssel. A szállást elvileg délután 3-kor kellett volna megkapnunk, ebből valamiért 5 óra lett. Viszont nem volt időnk foglalkozni vele, mentünk a már lekötött programjainkra. Aztán amikor este 11 körül visszaértünk és tüzetesebben átnéztük, szembesültünk vele, hogy szerintünk az alaphigiéniai elvárásoknak sem felelt meg. Sok elég borzasztó dolog közül ez az egyik legrosszabb. Valószínűleg az előző vendégek által itt hagyott törölköző, amit nem sikerült sajnos elvinni, és nagyon sok egyéb probléma van, például a szőrszálak a lefolyóban, se tiszta ágyneműt, se tiszta törölközőt nem kaptunk. Hajnal 1 van, lassan 24 órája ébren, és a Booking.com ügyfélszolgálatával próbálunk értekezni arról, hogy mehessünk innen egy másik szállásra. Ekkor már sejthető volt, hogy hosszú éjszaka vár ránk. Hát végül nem igazán lett megoldás éjjel a dologra. Hajnal 3-ig beszéltünk a Booking.com-mal, próbáltunk más szállást találni, minden foglalt volt, esélytelen volt hajnal 3-kor egy hotelt is találni Dublin közepén. Végül ruhában a földön kb. 2 órát aludva kihúztuk reggel 7-ig, foglaltunk ma estére egy szállodát, természetesen a Bookinggal folytatni fogjuk tovább ezt a dolgot, én bízom benne, hogy vissza tudjuk szerezni a teljes árat, majd meglátjuk, de ma estére legalább már van szállásunk egy hotelben.
Nem túl kipihentem, de elmentünk a tengerhez. Végre volt egy kis szerencsénk is, és láttunk fókákat, amiket halászhajókra letettek. Ezután beültünk egy aranyos étterembe fish and chipset enni. De a város még tartogatott pár nem túl kellemes meglepetés számunkra. A vonat felújítás miatt nem járt, persze pont a hosszú hétvégén. A buszok meg annyira tele voltak, hogy 3 is megállás nélkül elment mellettünk. Ráadásul csak apróval és pontos összeggel lehet jegyet venni. Azt hiszem, valahol itt beszéltük meg a srácokkal, hogy Dublin biztos nem lesz a kedvenc városunk. Végül elfoglaltuk az új szállásunkat is, ami eléggé kint volt a városból, de szerencsére minden másban sokkal jobb volt, mint az előző. Az utolsó napra maradt a Jameson Distillery. Itt a whisky készítésének bemutatása mellett egy kóstolón is részt vettünk. Egy rövid, nagyjából 45 perces vezetett túra volt az egész, de nagyon jó volt összerakva, végig élvezetes volt. Kifelé pedig egy nagyon hangulatos bárban találtuk magunkat. Itt nagyon szívesen töltöttünk volna még időt, de indulnunk kellett a reptérre. Ritkán mondok ilyet, de összességében sajnos csalódást keltő volt ez a túra. Természetesen tudom, hogy a szállás miatt kialakult problémák is erősen rányomták a bélyegüket az élményre, talán egyszer még adok egy új esélyt Dublinnak, de ez biztosan nem a közeljövőben lesz.